Én azt gondolom, hogy a Dental World ugye hosszú évek óta egy meghatározó esemény a fogászati szakmába. Rengeteg cég van kint, én hallgatókorom óta járok ki minden évben, úgy gondolom, hogy az újdonságok követésére, nyilván a szereplőkkel való kapcsolattartás ez egy nagyon fontos fórum, ezért is örülünk, hogy meghívást kaptunk és megtartottuk ezt az első fiataloknak kongresszust. Köszönöm szépen, Kesztyűs Artúr vagyok, én vagyok a Fiataloknak kongresszusnak a témavezetője. Nagyon köszönjük szépen a lehetőséget, hogy itt lehetünk, örülünk neki. Alapvetően a koncepció az volt, hogy a mi specialitásunk az az, hogy a fiataloknak a kezdő lépésekhez szükséges kompetenciákat megadjuk. Ezt próbáltuk most egy egynapos programba összesűríteni, tehát esett szó tömésekről, protetikáról, és utána a délután folyamán pedig átmentünk a sebészeti részre. Ott is voltak implantációs témák, gyulladások, illetve jelenleg zajlik a mukogingivális előadás is. Én ugye a hétköznapokban sebészeti, illetve protetikával is foglalkozom, de alapvetően most itt ebben a szerepben egy koordinátorként vagyok jelen. Az én meghívásomra, vagy erre a programtervezetet én raktam össze, tehát nagyon örülök, hogy ilyen sok fiatal eljött erre. A fiataloknak a kezdeményezést 4 éve hoztuk létre, azzal a céllal, hogy a kezdő, pár éves tapasztalattal rendelkező fiatal fogorvosoknak legyen egy platform, és kiemelten fontosnak tartjuk, ez a szakterületünk, hogy a kezdő kompetenciákat megadjuk. Különböző területeken szervezünk képzéseket, töméseket, preparációs technikák, illetve sebészet területén is. Én azt gondolom, hogy a Dental World ugye hosszú évek óta egy meghatározó esemény a fogászati szakmába. Rengeteg cég van kint, én hallgatókorom óta járok ki minden évben, úgy gondolom, hogy az újdonságok követésére, nyilván a szereplőkkel való kapcsolattartás ez egy nagyon fontos fórum, ezért is örülünk, hogy meghívást kaptunk és megtartottuk ezt az első fiataloknak kongresszust. Alapvetően a Covid óta, vagy a Covid után látjuk igazán, hogy mennyire fontos a személyes kapcsolat, amit egy online tér nem tud megadni. Pont ezek azok a hosszú ismerettségek, vagy évek alatt kialakult bizalmi kapcsolatok egy cég és egy fogorvos között, ami úgy gondolom, hogy itt lehet igazán ápolni. Nyilván vannak social események, és utána azokon is jó részt venni. Kesztyűs Artúr vagyok, a fiataloknak témavezetője, és sok szeretettel várunk mindenkit a 2025-ös Dental World-ön is.